Kegyelem néktek és békesség Istentől, a mi atyánktól, és az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Imádkozzunk. Uram, bárcsak a mi szívünkben is igazán, őszintén zenghetne a hála ének örökkön örökké, mert örök éltem sem lesz elég zengeni a te dicséretedet, Urunk, hiszen megmutattad nekem lábadat, kezedet, tövis koronával megvérezett fejedet, amelyet értem szenvedtél és helyettem a kereszten. Köszönöm, hogy szívemben felébreszted a hálát magad iránt, megláttatod velem a te igazságodat, megörvendezteted szívemet, lelkemet a bűnbocsánat örömében. Köszönjük, hogy mindent megtettél értünk, Urunk. Bocsáss meg, hogy mi sokszor vonakodunk oda szánni, odaadni magunkat neked, okos, szent Isten tiszteletül egész életünket. Uram, szeretnénk valóban neked szánni, néked szolgálni, hogy valamiképpen kimutathassuk azt a hálát, ami a szívünkben van. Köszönjük, hogy ezt a te szent lelked igét tudja elvégezni, hogy bennünk is az az indulat legyen, amely te benned is megvolt. Amen. Szeretett testvéreim, most elolvasom ismételten a tékozló fiú történetét a 11. verstől egészen a 24. versig. Lukács evangéliuma, 15. fejezet, 11. verstől a 24. versig. Azután így folytatta, egy embernek volt két fia. A fiatalabb ezt mondta az apjának, atyám, add ki nekem a vagyon rám eső részét. Erre megosztotta köztük a vagyont. Néhány nap múlva a fiatalabb fiú összeszedett mindent, elköltözött egy távoli vidékre, és ott eltékozolta a vagyonát, mert kicsapongó életet folytatott. Miután elköltötte mindenét, nagy éhínség támadt azon a vidéken, úgyhogy nélkülözni kezdett. Ekkor elment és elszegődött annak a vidéknek egyik polgárához, aki kiküldte őt a földjeire disznókat legeltetni. Ő pedig szívesen jól lakott volna, akár azzal az eleséggel is, amit a disznók ettek, de senki sem adott neki. Ekkor magába szállt, és ezt mondta, az én apámnak hány bérese bővölködik kenyérben, én pedig itt éhen halok. Útra kelek, elmegyek apámhoz, és azt mondom neki, atyám, vétkeztem az ég ellen és te ellened, nem vagyok többé méltó arra, hogy fiadnak nevezzenek. Tégy engem olyanná, mint béreseid közül egy. És útra kelve el is ment az apjához. Még távol volt, amikor az apja meglátta őt. Megszánta, elébe futott, nyakába borult és megcsókolta őt. A fiú ekkor így szólt hozzá. Atyám, vétkeztem az ég ellen és te ellened, és nem vagyok méltó arra, hogy fiadnak nevezzenek. Az apa viszont ezt mondta a szolgáinak, hozzátok ki hamar a legszebb ruhát, és adjátok reá. Húzzatok gyűrűt a kezére és sarut a lábára. Azután hozzátok ki a hizott borjút, és vágjátok le. Együnk és vigadjunk, mert ez az én fiam meghalt és feltámadott, elveszett és megtaláltatott, és vigadozni kezdtek. Szeretett testvéreim az Úr Jézus Krisztusban! Valahol olvastam, hogy egy nagy író erről a történetről azt mondta, hogy a világtörténelem legcsodálatosabb példázata. Valóban, mert ebben minden benne van, amit az Úr Jézus el akart mondani nekünk, akiket megváltott az ő drága vérén. Mert hiszen mindezek a történetek és minden ige azért szólal meg, az Isten azért beszél, és azért szól, és azért küldte el egyszülött fiát, hogy nekünk életünk legyen, hogy újra megelevenedjen a halott. Ez az én fiam, aki meghalt és feltámadott, aki elveszett és megtaláltatott. Az Úr Jézus ebben fogalmazta meg az ő küldetését, hogy azért jött az embernek fia, hogy megkeresse és megtartsa azt, ami elveszett. És nagyon komolyan meg kellene érteni, hogy tényleg az elveszettekért jött. Aztán persze sokszor vagány férfiak mondják, hát aztán én igazán nem vagyok egy elveszett ember. Hát nem tudja. Persze a világ számára nem elveszett ember, csak éppen az Isten számára elveszett ember. A világ számára valóban nem elveszett ember, de az élet számára elveszett ember. Elvesztette, eltékozolta az életét, minden ember, az örök életét, mert Isten nélkül nincs élet, és azért jött az embernek fia, hogy megkeresse, hogy visszavigye, hogy helyreállítsa Isten és ember kapcsolatát.
Persze erre mi megint ki akarjuk venni a kezéből ennek a munkáját, és azt gondoljuk, hogy majd mind magunk. Aztán ezért találta ki az ember a vallást. Mert ugye tudjuk, hogy már az első emberpár két fia már vallást gyakorol, áldozatot mutat be az Istennek. Az egyik ugyan megérti, hogy a bűn halálos, viszi a bárányt és feláldozza. A másik meg azt gondolja, kifizethető az Isten, és üzleti alapon közeledik a mennyei atyához. Az embereket ez a kettőség jellemzi. Vagy üzletet akarsz vele kötni, vagy elfogadod a feltételek nélküli kegyelmet. Más lehetőség nincs. Persze Istennel nem lehet üzletet kötni, de mégis megpróbálja az ember. Csak tessenek a házasságokra gondolni, mert hiszen valahol nagyon hasonlít. Minden emberi kapcsolatunk analógia, mert abból az egy kapcsolatból indul ki, ami az Isten és az ember közötti kapcsolat. Minden más kapcsolatunk ebből alakul, vagy jól, vagy rosszul. Tehát az ember üzletet köt. Ma egyre többször hallom, hogy fiatalok házassági szerződést kötnek. Hát ez egészen megdöbbentő. Előre jogilag, hivatalosan rögzítik válás esetén, ki mit visz. De ez szépbe markoló. Ez valami rettenetes. Én magamban ilyenkor arra gondolok, mi a csodának kötnek ezek házasságot. De miért? Most aztán ilyenkor el is kell gondolkodni ám, mert tényleg, miért is kötünk mi házasságot? Akik nem kötöttünk mondjuk, vagy nem írtunk házassági szerződést, vajon nem ugyanaz van a szívünkben? Mit kaphatok én ettől a nőtől, mit kaphatok ettől a férfitől, mivel tud ez engem megajándékozni? Tehát nem üzleti alapon közeledünk vajon egymáshoz, és nem azt nézzük, hogy jó lesz ez nekem, nem lesz jó ez nekem? És mindazok a délutáni beszélgetések, amik tulajdonképpen éppen a mi házasságunkról szóltak, vajon nem erre akartak figyelmeztetni bennünket, hogy miért is nősülsz, miért is mész férhez? Nem azért, hogy a másikat boldoggá tett, hanem üzleti alapon akarod rendezni a dolgokat, de Istennel nem lehet. Isten kiűzte a kalmárokat az ő házából. Az Úr Jézus kiverte, korbáccsal kiverte, fölborogatta a pénzváltók asztalát, a galambárusokat és a bárányokat és ökröket, árulókat pedig kikergette a templomból, és azt mondta, az én atyám háza nem kalmárkodás háza, nem üzletház, hanem imádságháza. Az imádat háza, az Isten nem lehet másképp megközelíteni, mint csak egy szent imádattal. Különben elkerget, kikerget a templomból. És nem akarjuk megérteni, hogy ez így van. Na most csak tessenek gondolni a vallási dolgainkra. Engem mindig elszomorít, mikor egy-egy felekezet azt gondolja, hogy azért mégis mi másképp vagyunk. Ahogy II. János Pál például lemerte írni a Dominus Jézus enciklikájába, hogy egyedül a katolikus egyház üdvözít. Ja, hát, akkor én erre meg azt mondanám, hogy az evangélikus, te meg azt mondod, hogy a református, a másik meg ugye a baptista, és akkor mi van Jézussal? Mi van az Istennel? Azt meg kifizettük. Mert azért a mi vallásunk. Na hát, ilyen aztán nincs, és a mennyben nem lesznek katolikusok, nem lesznek reformátusok, nem lesznek evangélikusok, meg baptisták se lesznek, meg semmilyenek nem lesznek, hanem Jézus Krisztus megváltó gyermekei, a többi nem lesz ott. Olyan rettenetes gondolat, nem? És ugyanígy viselkedünk egymással is. Mi lehet belőle a hasznom? A Mózer völgyében, Németországban van egy kastély, és valamikor a 18. században élt ott egy nagyon gazdag gróf. És ez a gróf egy sikerember volt. Aztán elvette a vidék legszebb lányát. Aztán három gyermekük született, és ez az asszony egyszer csak megszökött egy katonatiszttel. Aztán a gróf feliratta a nagy kastély csarnokának a bejárata fölé, hogy ne kívánd a gazdagságot, ne kívánd a legszebb nőt, mert megharagszik az Isten és megadja. Tehát tulajdonképpen nagyon bölcsen meglátta, hogy ez az üzleti dolog hova vezet. Ez Isten büntetése, amikor mi elkezdünk üzletelni. Igen. De hát akkor hogy nősüljünk? Tessék elképzelni azt a szituációt, ez engem teljesen lesújtott. Mikor egy fiatal ember körülbelül másfél év házasság után, mikor megszületett éppen az első kicsi gyermeke, akkor közölte,
Még a kórházban lévő feleségével, hogy elhagyja. Egy olyan nő kedvéért, aki szexuálisan többet tud neki nyújtani. És fölhívta ezt a szegény kis fiatal nőt, egy nagyon szép kis nő. Fölhívja ez a, nem is tudom minek nevezhető hölgy, aki azt nyilatkozza a tévébe, hogy 100 férfi után az ember már nem számolja, amikor megkérdezte tőle, hogy és ezért a nőért otthagyja a szép, tiszta feleségét, aki nagyon szerette őt. És a nő betelefonál, hogy te egy senki vagy, mert te nem tudod megadni a férjednek, amire vágyakozik. Mit lehet erre mondani? Na hát aztán a történet, tudjátok, hogy folytatódott, mi lett belőle. Nem lehet kikerülni Isten ítéletét. Képtelenség. Ha így viselkedünk, azt kapjuk, amit a másiknak adunk. De tényleg nem így üzletelünk? És amikor kiáll a miniszterelnök a televízióba, és azt meri mondani, hogy hát megérdemled, te, felsorolja az autót, az ilyen autót, olyan autót, ilyen lakást, olyan lakást, meg hogy lecseréld az öregecskét. Igen. Na de ez a világ. Isten szeretete nem ilyen. Isten szeretete egész más szeretet. De miért is mondom én ezt? Miért kezdtem egyáltalán ezzel? Azért, mert ez a tékozló fiú valami rettenetes éhségbe volt. Éhe volt a kenyérnek. Az Isten éhség volt a szívébe. Az atya után vágyódó éhség volt a szívébe. Valami egész más indulat ez már, mint ami az ember üzleti gondolkodása. Üzleti alapon nem lehet az Istenhez közel kerülni. Soha. Egyetlen ilyen üzletelő, vallásos ember nem került közel az Istenhez. Nem is fog. Egyszerűen megközelíthetetlen így az Isten. Az Istenhez csak úgy lehet oda menni. Ó, én nyomorult ember. Így lehet oda menni. Uram, bocsáss meg. Atyám, vétkeztem az ég ellen és te ellened. Itt nincs üzlet. Kegyelem van. Itt nem fizetheted ki. De ez az indulat van az emberekbe egymás iránt, a házasságban, hogy mit nyerhetek belőle. És ha már semmit, akkor ott hagyod, eldobod, és jöhet a másik, aki többet ígér. Ugyanezt csinálják az emberek az Istennel is. Tessék csak figyelni. Futkoznak mindenféle irányzat után. Ugyanez az indulat van az emberek szívében, a gyülekezetben is. Nekem az egy döbbenet volt, mikor láttam, hogy az ország egyik legjobb gyülekezetéből a fiatalok mennek át egy karizmatikus gyülekezetbe, és megkérdeztem, miért mentek át? Hát szórakozni, mert ott jobban érzik magukat. Ott ból is a zene. Üzlet. Mert ott jobban érzem magam. Én emlékszem, 25 éves koromban, amikor Százhalombattára kerültünk, kerestem a hívőket. Tehát nehezen pár hét alatt meg is találtam egy kis református közösséget, ahol háznál volt Isten tisztelet két hetenként. Én voltam 25 éves, a legfiatalabb, aki korban hozzám legközelebb bártott, meg 60. És én soha nem hagytam ott ezt a közösséget. De miért nem? Mert az Isten megértette velem, rád vannak szorulva. Értitek? Nem az az isteni gondolat, hogy te mit nyerhetsz, hanem mit adhatsz. És akkor nem fogod ott hagyni se a gyülekezetedet, se a feleségedet, és főképp nem a mennyei atyádat. Nem, mintha ő neki adhatnál magadon kívül valamit. De azt viszont igen, mert ő nem valamire vágyik, mint mi. Uram, az ajándékaid, igen, az ajándékaid. És ha nem adod, akkor te meg nem kell lesz. Vagy ha adtad, köszönöm, viszontlátásra. Tehát Istennel így nem lehet. És megfigyeltem, hogy akik úgy térnek meg, és ezt a megtérést idézőjelbe teszem, hogy ilyen evangélium hallatára, problémád van az életedben, testvér? Igen, problémáim vannak. Gyere az Úr Jézushoz, minden megoldódik. Meg fogsz gyógyulni, meggazdagodsz, állásod lesz, sikered lesz, minden megoldódik. Mennek. Azt tetszik hinni, hogy ez megtérés? Hát, dehogy. Ez üzlet. De az Istennel nem lehet házassági szövetséget kötni, csak Jézus Krisztus vérén megpecsételt, megkötött szövetséget lehet vele kötni. Tehát házassági szerződést az Istennel nem lehet, üzleti szerződést vele nem lehet kötni. Hogy úgy, mint Jákob csinálta, amikor elindul Padam Aramba, akkor azt mondja, ha adsz nekem kenyeret, eledelő ruházatot, megőrzöl ezen az úton és visszahozol, akkor te leszel az én Istenem. Na hát ilyet csak egy bolondos ember mond, aki még egyáltalán nem ismeri ki az Isten, meg kicsoda ő.
De ez nem is megtérés. Aztán el is jön majd 20 év múlva Jákob megtérése, ott a Jábok révénél, mikor összetörik és tusakodik Istennel, mert ezt nem lehet kikerülni, hogy ott tusakodsz az Úr előtt, és atyám, vétkeztem az égen, és te ellened. Csak ez a megtérés. Minden más hazugság. Minden más üzlet. Ez az egyetlen, és csak így lehet visszamenni az atyai házba, hogy atyám, én vétkeztem te ellened. Én vagyok a nyomorult bűnös. Én szorulok rá, te megbocsátó kegyelmedre. És akkor átölel az atya. Egyébként nem. Tessék megnézni, az Úr Jézus életében nem így volt. Azzal vádolták, hogy a bűnösök barátja. Aztán az Úr Jézus azt mondja, ugye a János evangéliumában, én vagyok az élet kenyere. Aki én hozzám jön, nem éhezik meg, és aki én bennem hisz, nem szomjazik meg soha. De megmondtam néktek, láttatok ugyan engem, és mégsem hisztek. Akit nekem ad az atya, az mind én hozzám jön. És aki én hozzám jön, azt én nem küldöm el. Mert nem azért szálltam le a mennyből, hogy a magam akaratát tegyem, hanem annak akaratát, aki elküldött engem. Annak pedig, aki elküldött engem, az az akarata, hogy abból, amit nékem adott, semmit el ne veszítsek, hanem feltámasszam az utolsó napon. Aztán zúgolódnak a zsidók, és azt mondják, hogy adhatja ez eledelül magát nekünk, hiszen ismerjük az apját, anyját. Hát mert ő az Isten, mert a mennyből szállt le. Ő az életnek kenyere. És aki nem él vele, aki nem eszi az ő testét, nem iszza az ő vérét, mondja itt pár verssel később Jézus, abban nincs élet. Erről van szó. Senki nem jöhet én hozzám, ha nem vonza őt az atya, aki elküldött engem. Na itt megint belegabajodnak az okoskodó hívők, hogy hú, hát most akkor kit is vonz az atya? Hát kit vonz az atya? Hát testvérek, a mágnes nem vonza az aranyat, meg az ezüstöt se, csak a vasat. De a rozsdás vasat is. Az aranyat nem vonza. Az igazakat nem vonzotta soha Jézus. Nem volt szükségük megváltóra. Őket már üdözítette a vallásuk. Ők már kifizették az Istent. Ők az igazak. Őket nem vonza egy megváltó, aki ki akarja fizetni értük a kifizethetetlen adósságot. Kik mentek Jézushoz? A bűnösök. Tessék belegondolni, ott van az a csodálatos jelenet, amikor a leprás Simon meghívja Jézust vendégségbe. Hát az egész életével tartozott Jézusnak, nem? Meggyógyította a leprából, a biztos halálból kimentette. Aztán mit csinál a Simon farizeus? Méricsgéli Jézust. Vajon ki ez? És akkor beront a betániai Mária, mert János egyetlen mondattal utal rá, hogy Mária volt az, aki könnyeivel öntözte Jézus lábát és hajával törölte meg. Igen, az a betániai Mária oda beront, mint bűnös nő Jézus lábához borul. Ott zokog. És a büszke farizeus azt mondja, nem lehet ez ama proféta, mert akkor tudná ki ez az asszony, aki érintette őt. Kvázi, ha ő lenne az a prófét, ha ő lenne a messiás, akkor nem engedné meg, hogy ez a bűnös nő a lábához érjen. És figyeljétek meg, mit tesz az atya? Nyakába borul ennek a bűnös rongyokkal, disznó bűztől szennyezett fiának, és megcsókolgatja őt. Mennyire nem ismerte Simon az Istent? Mennyire azt gondolják a jó vallásosok, ó, hát azért én mégis más vagyok. És tessék figyelni, nem tudom, gondolkoztatok-e ezen, hogy az Úr Jézus soha nem ölelhette át a főpapot, Isten népének a legmagasabb rangú képviselőjét. Nem ment oda hozzá. Nikodémust átölelhette lelkével. Ő oda ment hozzá. Vagy Arimátiai József is az előkelők közül. De általában ő csak a zákeusokat tudta megszólítani, meg a vámszedőket, a paráznanőket, ahogy mondta Jézus a farizeusoknak, hogy titeket a vámszedők és a paráznanők megelőznek az Isten országába. Milyen döbbenetes dolog, nem? A mennyei atya eléje futott a fiának. Ennek a rongy gyermekének eléje futott, átölelte, megcsókolta. Igen, így fut elénk Jézus Krisztusban Isten kegyelme, a megbocsátó kegyelem. És ez örökre elkötelez. Aki ezt átéli, az örökre elkötelezettje vagyok az én drága Uramnak. És amikor a mi szívünkben nincs hála, nincs dicsőítés, nincs az Isten iránt való forró szeretet, de ahogy tegnap hallottuk, ott van Péter, ez az értékes ember, és megtagadja még azt is, hogy valaha ismerte az ő urát. De miért? Mi baj volt Péterrel? Hát hallottuk, mi baj volt.
jobban szerette magát, mint az urat. Ennyi. Ő nem hazudott, ő így gondolta, nem ismerte magát, nem is ismerte igazán még az Úr Jézus sem, de főképp jobban szerette magát, mint az urat. A házasságban is én rájöttem, én föltettem már többször magamnak a kérdést, hogy jobban szereted-e a feleségedet, mint magadat? Hát tegyétek fel magatoknak ezt a kérdést. Oda tennéd-e az életedet a párodért? Olvastam egy történetet, már nem tudom, hol történt az eset, de nagyon megragadott és megmaradt az emlékezetemben, hogy egy fiatal asszony megszökött otthonról egy fiatal emberrel. Ott hagyta a férjét, és gondolta, hogy most megtalálta a nagy boldogságot. Aztán az lett a vége, hogy ez a fiatal ember persze kihasználta és eldobta. A fiatal asszony ott maradt a maga szégyenével, gyalázatával, megrontott életével. És nem kellett senkinek. És akkor sírva, összetört szívvel ment vissza a férjéhez. Tehát egy ilyet vissza lehet fogadni. És a férje egy szó szemrehányás sem tett neki. Átölelte, visszafogadta, és azt mondta neki, én téged mindennél jobban szeretlek, és neked mindent megbocsátok. Te az enyém vagy. Hát testvérek, valahogy ez az isteni szeretet, ez az igazi szeretet a házasságban is. Ez az isteni szeretet, ez nem tőlünk van. Ezt egy ember nem tudja megtenni. Péter se tudta úgy szeretni az urat, hogy az úr legyen az első helyen. Te sem fogod tudni. Tehát akkor hogy lehet? Akkor miért követeli az Isten, hogy szeresd az urat a te Istenedet teljes szívedből? Parancs, nem? De hogy lehet egy ilyen parancsot teljesíteni az én szívemmel? Hát sehogy. Majd ha a Szentlélek Isten az, aki Krisztusra fordítja a tekintetedet, és akkor fogod tudni imádni őt. Ő győz meg téged, ő visz oda Krisztushoz, ő láttatja meg veled, hogy mit tett érted az Úr. És akkor tudod őt imádni, és dicsőíteni, és magasztani. Akkor kerül a szíved a helyére, mert az isteni szeretet átjárja a szívedet. És akkor tudod szeretni jobban a párodat, a gyülekezetedet, az embereket, de hát mindenek előtt imádni tudod az Istent. Én így szoktam mondani, aki imádja az Istent, az tudja szeretni az embereket. Mert ha őt nem imádod, nem is fogod tudni szeretni az embert. Nemrég azt mondta nekem egy nagyon előkelő hölgy, az életemben az a legnagyobb szomorúság, hogy én nem tudom szeretni az embereket. Egyáltalán senkit, vallotta meg ez a hölgy. Igen, nem tudom szeretni az embereket. Te tudod szeretni a tieidet, párodat? Te tudod szeretni? Te az életedet tudnád adni? Ott van a szívedben az a krisztusi szeretet, de hát akkor lesz ott, mikor valakit átölelt az atya. Csak akkor. Amikor új ruhába öltöztetnek, mikor rádadják a legszebb ruhát. Különben nem. Ott van a Jelenések 3.14-ben a laodíceai gyülekezetnek írt levél. Egy keresztény gyülekezet. Azt mondta, meggazdagodtam, nincs szükségem semmire. Ó, hány hívő jut erre az állapotra. Ő, neki az Isten megbocsátott, ő mindent elrendezett, ő már hívő, ő neki nincs szüksége semmire. De hát oda jut ám az ilyen ember, hogy tényleg semmire, meg senkire, még az Istenre sincs szüksége. És akkor azt mondja az Úr Jézus, nem tudod, hogy te vagy a nyomorult, a vak, a szánalmas, a szegény. Fú, a nagy gazdag egyházak, a nagy gazdag gyülekezetek, a nagy gazdag hívők, az önmagában meggazdagodott ember, az önelégült ember. Nem tudod, hogy te vagy a szegény, a nyomorult, a vak, a szánalmas. Azt mondja, hogy védj tőlem tűzben izzított aranyat, fehér ruhát, hogy felöltözz, hogy ne lássék ki a te mezítelenséged rúdsága, szemgyógyító kenőcsöt, hogy megkent a szemed és láss. Igen, minden tőle. És akkor valami csodálatos változás történik az ember életében, és ez történik a tékozó fiúval. Átöleli az atya, meghallgatja a bűnvallást, azt is, hogy nem vagyok méltó, hogy a fiadnak nevezés. Itt befejeződik, és ő átöleli, megcsokolja, és elkezd megszólalni is az Isten. Adjátok rá a legszebb ruhát. Gyűrűt a kezére, sarut a lábára. Mit is jelentenek ezek a képek? Ezek a képek azt jelentik, hogy az atya visszahelyezi őt nem a béresei közé, hanem a fiai közé, a fiúság állapotába helyezi vissza. Istennél a bocsánat teljes, ahogy mondtam. Nem béresnek teszi, hanem teljes a bocsánat. Fiává fogadja. Kit?
a megtérő bűnöst. Csak az éli át ezt a boldog örömöt, és az Úr Jézus mondta, hogy nagyobb öröm van a mennyben egyetlen bűnös megtérésén, ugye? Tehát a menny angyala is örülnek, mikor egyetlen bűnös megtér. Öröm van a mennyben. Együnk, ígyunk, vigadjunk, mert ez az én fiam meghalt és feltámadott, elveszett és megtaláltatott. Valami olyan csodálatos életre születés történik itt. Ez az újonnan születés, hogy rágja a legszebb ruhát, ami eltakarja az én rúdságomat. Mert különben nincs igazságom. Ez a gyönyörű fehér ruha, amely betakar. Ahogy a Jelenések 7-ben olvasuk, hogy megszámlálhatatlan sokaság áll a trón előtt. És megkérdezi az angyal János, kik ezek? És azt mondja, te tudod, Uram. És akkor megszólal az angyal, és azt mondja, ezek azok, akik a nagy nyomorúságból jöttek, és megfehérítették ruhájukat a bárány vérében. Ez a szép ruha az Isten bárányának a vérében megfehérített ruha. Csak így lehetséges. Csak ez az újjászületés. Így kapja vissza az ember, és akkor ez eltakar téged. Most már nem a bűnös rongyaimba vagyok, nem a disznószag árad belőlem, hanem a megváltott gyermekek jó illata. Tehát csodálatos az Isten, és hihetetlen az ő szeretete a megtérő bűnösök felé. De ezt nem győzöm hangsúlyozni, és akkor lehet okoskodni, hogy az egyik miért tér meg, a másik miért nem tér meg. Ott van a két latora kereszt jobb és bal oldalán. Hát miért tér meg az egyik, miért nem tér meg a másik? Mert az Isten nem akarja, hogy megtérjen az egyik? Nem azért, testvérek, egyáltalán nem. Hanem ott van a szívébe az üzleti lélek. Ha Isten fia vagy, akkor szabadítsd meg magadat is, minket is, majd akkor hiszünk benned. Ott a Kalmár feltétel, majd ha te megtetted a dolgodat, akkor majd én hiszek benned. Na hát így nem lehet. Istennek nem szabhat a bűnös feltétel. Ott feltétel nélküli a megadás Isten előtt. Ott nem lehetnek nekem kikötéseim. Tessék csak megfigyelni, nem tudom, megütötte fületeket. Ugyanazt mondja ez a lator, mint amit az ördög mond a kísértésbe az Úrnak. Ha Isten fia vagy, akkor változtasd a köveket kenyérre. Ha Isten fia vagy, vesd le magad, és így tovább. Tehát, ha Isten fia vagy. Erre válaszolja a másik lator, hogy hogy mered káromolni az Istent? Hát nem mondott-e semmi káromlót, nem? És mégis igaza van a másiknak. Ez káromlás. Amikor Isten fiát én merem provokálni, én merek neki feltételeket szabni. Azt mondja, mi méltán vagyunk itt. Figyeljétek a megtérés egyetlen feltételét. Méltán. Megértem a halálos büntetést. Mi a bűneink igazságos ítéletét szenvedjük el a kárhozatba. Hát ezt kell kimondanod. Mert ha nem mondod ki, nincs rá bocsánat. El kell ismerni, hogy méltán. És akkor szoktam mondani a fiataloknak, mert ők értik ezt, hogy hol lehet tárolni az információt a memóriába, és azt mondja ugye ez a lator, hogy Uram, emlékezzél meg rólam, ha eljösszetek királyságodba, beleveti magát az Isten memóriájába, emlékezetébe, és ő nem fog felejteni. Az ő örök emlékezetében van elrejtve a mi életünk. Egész a feltámadásig ott vagy elrejtve a te lelked, életed egész a feltámadásig, Krisztusban. Csak így, mert tulajdonképpen ebben a történetben Jézus fut a bűnös elé, Jézus ölel át téged, az Úr Jézus az, de hát tényleg így van, azt mondja, én és az Atya egy vagyunk, aki engem látott, látta az Atyát. Tehát Jézus Krisztusban elénk jött, és valóban a bűnösöknek jött elébe Isten, és ez a legnagyobb evangélium a világon. Mert most tessék csak meggondolni. Ha vallási előírásokat kéne készítenünk, hogy ki jut a mennybe, honnan tudnád, hogy a hosszú lista elég lesz-e, ha mindazt megteszed, azt a sok jót mind megteszed, vajon elég lesz-e az üdvösségedre? Én már tegnap mondtam, hogy nem elég. Egyetlen dolog elég az Isten előtt, Krisztus áldozata. És ezért van bocsánat, és akkor vigadnak a mennybe, s teljes a bocsánat, és az Isten átölel, és akkor van boldog öröm a te szívedbe is. Amikor mi megkeseredett élettel élünk, hívők, örömtelen életet élünk, akkor ne nyugodjunk ebbe bele, akkor nagy baj van velünk. Hát ha az egész menny öröme nem elég neked, ha az Atya öröme nem elég neked, akkor tulajdonképpen már minek tudsz örülni? Akkor visszacsúsztál megint,
majd akkor tudsz örülni, ha BMW-n ülhetsz, vagy akkor tudsz örülni, ha 24 szobás palotába lakhatsz, vagy akkor tudsz örülni, ha lecserélheted az öregecskét, vagy értitek, akkor minek tudunk örülni? Akkor megint elvesztettük tulajdonképpen az örömünket, de miért? Tényleg nem elég ok arra, hogy az én Uram megváltott? Hát bizony, sokszor visszacsúszunk, és megint azt kezdjük latolgatni, hogy szerete engem az Isten, mikor ennyi bajért. Ez egy rettenetes teológia. Hát gondoljatok bele, hogy jó barátait ezért ítéli el nagyon komolyan az Isten. Mert azt próbálták bebizonyítani, hogy Jobb azért nyomorult, azért történt vele a sok tragédia, mert titkos bűnös, gonosz, és hát az Isten most jó megbüntette, és a Jézus korában hivatalos teológiai irányzat volt, hogy azt az embert szereti az Isten, aki gazdag, egészséges és sikeres. Hát mintha Jézus nem erről beszélt volna. Mert a gazdag és a Lázár történetében, mintha nem a gazdag került volna a mennybe. Tehát értitek, hogy nem a sikeremberek. A világ igen, azt mondja, jaj, a legyőzötteknek. Ezt mondja a világ. De mit mond a mi Urunk? Meg mit mond az énnek? Hogy lehetsz egy győztes kis bűntart foglyaul? Ha téged is legyőzött a győzedelmes Úr, csak összetörni engedd, kemény bűnös szíved, és az Úr keresztjét felvedd, s a győzelem tied. Így igen, ez fordított ott is Isten országába. Isten előtt az a győztes, aki beismeri a vereségét, veszteségét, és nem tudjuk szeretni a mi Urunkat, aki az életét adta értünk. Olvastam egy nagyon aranyos kis történetet, ami Círus királyhoz kapcsolódik. Ugye tudjuk, hogy ő volt az, aki elengedte a zsidókat is a babiloni fogságból, de hát nem csak a zsidókat hurcolt el a babiloni birodalom, hanem nagyon sok kis népet. És az egyik fejedelmet is magához kérte Círus, és megkérdezte tőle, mit adsz azért, ha elengedem a te népedet? Hát azt mondta, odaadom az országom felét neked. Aztán feltette a kérdést, hogy és mit adsz a gyermekeidért? Hát az országom másik felét. És megkérdezte tőle, és mit adsz a fejedelem asszonyért? És akkor azt válaszolt ez a fejedelem, az életemet. És amikor hazaértek, akkor azt mondta a férje feleségének, hogy láttad Círuszt, hogy milyen szép férfi? És erre azt válaszolta a felesége, nem, én csak téged láttalak, mert te voltál számomra a leggyönyörűbb, mert te az életedet adtad, értem. Hát tudod-e így nézni a te drága Uradat, aki életét adta, érted? Nem lehet egy ilyen Istent imádni, csak követelőzni. Minden ezen múlik. Már idéztem az efezusi mennyei levelet. Terhet viseltél, nem fáradtál el, de az a panaszom ellened. Nincs meg már benned az első szeretet. Hát miért? Már úgy megszoktuk. Csak oda ne jussunk, mint Voltaire. Voltaire azt mondta, cipésznek az a dolga, hogy cipőt csinál, a szabónak, hogy ruhát, az Istennek meg az a dolga, hogy megbocsát. Na hát, de az Isten nem ezt mondta. Könyörülök, akin könyörülök. Irgalmazok, akinek irgalmazok. Ő fenntartotta a jogot. És kinek irgalmaz? Csak annak, aki elfogadja az ő drága fiának az áldozatát. Senki másnak nem bocsát meg az Isten. Az a baj, hogy ezt nem merjük képviselni. Azt gondoljuk, hogy tényleg megbocsát, azért, mert valaki, mondjuk zsidó. Hát akkor az Isten neki megbocsát, csak azért, mert zsidó. Hol van ez a Bibliában? Azt mondja az Úr a zsidóknak, ha nem hiszitek, hogy én vagyok, a bűneitekbe haltok meg. Na, ugye? Tehát itt nincs kis kapu meg jobbra-balra, majd az egyiknek azért bocsát meg, mert olyan jó tudja a teológiát, a másiknak meg azért bocsát meg, mert olyan sokat prédikált, a harmadiknak meg azért bocsát meg, mert olyan szépen elápolta az édesapját. Hát mert ezt csináljuk, ilyen ostoba gondolataink vannak. Na hát ezt verjük ki a fejünkből, meg mások fejéből is. Egyetlen helye van a bocsánatnak. Egyetlen helyen ül a változatja. Jézus Krisztus keresztjénél. És aztán akkor lehet örülni. És nekem nagyon-nagyon sok örömöm van az Úrban. Épp ezért. Nem is keresgetem másodta az örömöket. Igaz, hogy mindenért hálát adok. Már tudok hálát adni ezek után azért is, hogy kinyílik egy kis virág a kertbe, vagy ha felnézek a csillagokra, és így tovább. Minden szép lesz akkor az ember körül, mert tele van a szíve örömmel, hiszen megbocsátott az én drága mennyei atyám. És ott van ez a derűs öröm, mert örök életem van, mert meg van bocsátva a bűnöm. És ha nem tudsz örülni neki, vald meg az Úrnak, mert ez is bűn. Mert hiszen az Úrban való öröm a ti erősségetek.
Amen. Drága Úrunk, köszönjük, hogy Te mindent megtettél a mi üdvösségünkre. Elmentél a szeretet legmagasabb hegyeire. Felmentél oda, ahova mi el sem tudtuk képzelni, hogy fel lehet jutni. És Te megváltottál bennünket. A véreden vásároltál meg minket, az Atyának. Áldunk ezért Téged, hogy Te miattad van menetelünk az Atyához, hogy Te miattad és általad van nyitott ajtó. Köszönjük, Uram, hogy átélhetjük ennek az örömét, boldogságát, és köszönjük, hogy nem hagyod, hogy a Te néped csüggett, megfáradt, örömtelen nép legyen, hanem meg akarsz örvendeztetni bennünket, és ezt úgy teszed, hogy újra felragyogtatod előttünk, ami megváltunk drága arcát. Ott, hogy mindig benned tudjunk gyönyörködni, Úr Jézus Krisztus, mint a mi drága Istenünkben. Könyörülj meg rajtunk, hogy mindenkor, ma is, az úrvacsorában, és bármikor, amikor hozzád fordulunk bűneink terhével, átélhessük a Te bűnbocsátó szeretetedet, és ennek minden örömét. Add meg nekünk ezt, Uram, ma is, amikor az úrvacsorára készülünk. Amen.